Egy téma, három vendég, számos nézőpont, 50 percben ez a mai téma. Üdvözlöm Önöket itt az ATV-n. A NATO az elmúlt 30 év legnagyobb változásán megy keresztül ezekben a napokban, hetekben, lehet, hogy hónapokban, és még az is lehet egyébként, hogy években, majd mindjárt megbeszéljük, hogy miért is lehet ennyire talán kitágítani az időhorizontot. Ugyanis azok a skandináv országok, amelyek az identitásukat építették a katonai semlegességre, most Finnországról és Svédországról van szó, az oroszok által Ukrajna ellen indított háború nyomán mégis a csatlakozásuk mellett döntöttek. Ehhez persze majd még a törököknek is lesz egy-két szava, a magyar miniszterelnök pedig eközben azt mondja, hogy közeledik a front hazánkhoz. Egyelőre ezt még a térképeken nem látjuk, de hát bármi lehet. Itt van velünk a stúdióban Kis Benedek József, biztonságpolitikai szakértő, Mesterházi Attila, a NATO parlamenti közgyűlés alelnöke, és Kaiser Ferenc, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem docense. Uraim, köszönöm szépen, hogy eljöttek hozzánk. Kezdjük rögtön azzal, amit a miniszterelnök mondott néhány nappal ezelőtt, mégpedig, hogy közeledik a front, hamarabb ide érhet Magyarországhoz, mint ahogy azt korábban gondoltuk volna, úgy fogalmazott talán, hogy eddig csak ilyen távoli városoknak a neveit hallottuk, amelyekről azt sem tudjuk igazából, hogy hol vannak. Mennyire vagyunk kitéve annak, amit katonai műveletnek nevezhetünk? Hát ami a katonai műveletet illeti, annak még egyáltalán nem vagyunk kitéve, mert pillanatnyilag a keleti területeken folynak a harctevékenységek, illetve Herszon városáig a déli területen is. Egy-két rakétacsapás lehet az északi területen is tapasztalni, illetve elvétve Ukrajna területén, ez egy új tendencia, amit alkalmaznak. Hát itt főleg a beérkező fegyverekkel kapcsolatban történtek támadások az orosz részről, de én nem hiszem azt el, hogy ez Magyarország számára bármilyen veszélyt is jelentene. Egyáltalán a NATO-val kikezdeni elég kockázatos, és az Putyin pontosan tudja, meg a tanácsadó is tudják. Ugyanakkor azt is lehet látni, hogy azért igyekeznek nyugat felé egy kicsit irányulni a támadásokkal, viszont én nem hiszem azt, hogy Magyarország itt bármilyen szempontból is szóba kerülhetne. Amúgy is ott vannak a balti országok, itt van némi probléma a balti országoknál, aztán van egy nagyon erős, egyébként nagyon támogatott ország, Lengyelország, tehát én itt a végére sorolnám Magyarországot mindenki, de ugyanakkor azt is meg kell jegyezni, hogy nincs olyan ország, aminek nem kellene felkészülni. Tehát itt még Horvátország, Albánia, minden NATO ország készül. Így van, tehát a NATO a számol azzal, hogy közelebb fog kerülni az orosz arcvonal? Ez, hogy mondjam azt, hogy ez nem egy katonai művelet, ez egy háború, ez egy agresszió, amit Oroszország kezdett Ukrajnával szemben. Én azt gondolom, hogy a miniszterelnöknek ma az érdeke, hogy ezt a háborús retorikát behozza a magyar belpolitikába. Szerintem ennek én is, hogy imént elmondtad, nem biztonságpolitikai vagy honvédelem politikai jelentőséget tulajdonítok, hanem sokkal inkább belpolitikai jelentősége van ennek. Sok mindent elkezdett a kormány úgymond ráfogni a háborúra, egy háborús infláció van, háborús ez meg az van. Ráadásul én úgy látom, hogy fölpörgetik most a honvédelmi kiadásokat is. Nem véletlenül egy NER-hez tartozó üzletember került a Honvédelmi Minisztérium élére. Tehát én azt gondolom, hogy most ebben a nagy háborús retorikában NER-es üzletemberek kimondottan jól fognak járni ezekkel a haditechnikai beszerzésekkel. Maga a miniszternek is számos ilyen vállalkozása volt, amit most látszatra jogilag átadott valaki másnak. Tehát én azt gondolom, hogy a miniszterelnöknek ez az állítás, ez egy belpolitikai, pártpolitikai kommunikációt szolgál, nem pedig valódi biztonságpolitikai kihívásról beszélt. Az orosz egységeknek van-e olyan céljuk, hogy nyugat felé jöjjenek? Van-e itt valami, amire nekik szükségük lehet, akár egyébként Ukrajna területén belül is? Ugye most Liszicsanszk feladásával Luhansk oblasztot, talán megyének lehetne nevezni, jóval nagyobbak ezek a területek, mint a magyar megyék, van köztük majd 30 ezer négyzetkilométeres, és megszerezték lényegében az orosz erők. Donyecnek viszont még közel a 40%-a, ugye, ami hivatalos orosz álláspont szerint a Donyecki népköztársághoz tartozik, még ukrán kézen van, ott négy erődített városra támaszkodik az ukrán védelem, tehát vélhetőleg ott még hetekig vagy akár hónapokig is fel tudják tartani az orosz csapatokat. Azt gondolom, ennél többet most az oroszok nem feltétlenül akarnak elérni, ha csak össze nem omlik az ukrán haderő, de ennek egyelőre azért nem sok jelét látni, bár tényleg vannak a hírek, hogy bizonyos helyzetben egyes csapategységek maguk vonulnak vissza, tehát nem várják meg a felső parancsot. Ha ilyesmi mondjuk bekövetkezne, amit a legtöbb szakértő szinte kizár, akkor is inkább az orosz támadás délre fog fordulni. Tehát ami még orosz stratégiai cél lehet,
ugye pont a gabona export, meg számos szempontból, hogy az egész Fekete-tengernek, a Fekete-tenger egész északi partvonalát, Odesszástól mindenestől elfoglalják. Moldováig. Viszont így van, akkor elkezdhetnek aggódni a moldávok, mert ott is van egy transznisztriai népköztársaság, tehát ott is van egy szakadár terület, amit az oroszok megmenthetnek. Ja, nagyon fontos, hogy Moldva sem tagja a NATO-nak, ezért lehetséges célpont, de azelőtt még mindenképpen le kéne győzni az ukránokat, akik ezen a téren azért valljuk be nem működnek együtt, hál' Istennek az oroszokkal. Idézzük fel azt, hogy a miniszterelnök egészen pontosan mire gondolt, amikor az orosz frontnak a nyugat felé tolódásáról beszélt. Mindenki az ukránok oldalánál természetesen, jelentette ki Orbán Viktor péntek reggel a Kossuth Rádióban, hozzátéve, hogy a megtámadott félnek szurkolunk. Akármilyen viták is voltak szerinte Ukrajna és Oroszország között, semmiképp sem lehet elegendő indok arra, hogy egy ország megtámadjon egy másikat. Mindeközben azt gondolja, hogy Magyarországnak ki kell maradnia a háborúból, ez nem Magyarország háborúja. A nyugati országok azt remélték Orbán szerint, hogy meg lehet úgy nyerni a háborút az oroszok ellen, ha hátulról fegyverekkel kiképzéssel segítik az ukrán hadsereget. De a fegyver csak egyik része a hadviselésnek, és az ukrán katonák fogytán vannak. Hiába kaptak fegyvereket nyugati országoktól, és harcolnak hősiesen az ukrán katonák, Orbán szerint lassan a katonai realitások érvényre jutnak. Bár úgy tűnik, hogy nagyon messze dúlnak most a harcok, a háború zóna sokkal gyorsabban közeledik majd Magyarországhoz, mint amire egyébként a rádióhallgatók nagy része gondol, tette hozzá. Úgy jöttem haza, hogy egyfolytában égett a piros lámpa a fejemben, és hallottam a vészcsengőt. Tehát ez a front, ami most, ha kimondja ezeknek a városoknak a nevét, ahol a front most húzódik, úgy tűnik, hogy nagyon messze van. Tehát Luhanszk, Donyeck, ezek nincsenek benne a mindennapi magyar kultúrában. Ezek valahogyan idegen, távoli helyeknek tűnnek. De hogyha gyorsan változik a katonai helyzet, amire minden esély megvan, akkor egyre inkább olyan városok nevét fogjuk majd hallani, amiket már ismerünk. Mert a háború zóna a sokkal gyorsabban közeledik majd Magyarországhoz, mint amire egyébként ma fölteszem a rádióhallgatók nagy része egyébként gondol. Úgy jöttem haza, hogy sürgősen be kell rúgni a motorokat, krublikat meg kell tekerni, és a haderőfejlesztési programot azt két-háromszorosára sebességében két-háromszorosára kell növelni. Mesterházi Attila említette, a miniszterelnök megszólásai mögött van egy politikai narratíva is mindig, amit mondjuk nehéz számon kérni egy politikuson. Nem, de aztán, csak az van. Attól függetlenül az, hogy haderőfejlesztésre például szükség van, ez lehet, hogy egy háborús helyzet a közvéleménnyel szemében elfogadhatóbbá teszi ezt a helyzetet, de szerintem amúgy sem volna olyan nehéz elfogadtatni a közvéleménnyel, hogy haderőfejlesztésre szükség van. Melyek azok a területek, ahol a leginkább kell fejleszteni a magyar haderőt abban a biztonságpolitikai helyzetben, amit most látunk? Hát a magyar haderőfejlesztését illetően nehéz olyat mondani, amit nem kellene fejleszteni. Tudnék, az egész haderő teljes mértékben volt robbanva az elmúlt időszakban. Gyakorlatilag a légvédelmünk rendkívül gyenge volt, még most is gyenge, még meg nem hozzák az új eszközöket. A harckocsikat például, ami most már ugye területvédelemről beszélünk is a NATO-ban, és erről volt szó, hát igencsak eladtuk, illetve kölcsön adtuk, vagy barátsággal átadtuk irakiaknak, nagyon kevés T-72-es harckocsink volt, tüzérségünk teljesen megszűnt, majdnem úgy, mint fegyver, nem. Tehát itt nagyon nehéz eldönteni azt, hogy melyik a legsürgetőbb, de úgy látszik, hogy ez most már lassan elkezdődött, nem vagyunk előbbre, mint a többiek. Tehát, hogy meghatározó haderő legyünk a térségbe, ettől mi nagyon messze vagyunk. Mi még a GDP-nek a 2%-át sem tudjuk fordítani védelemre jelenleg. A lengyelek a 3%-nak. Most van eltökéltség a kormány részéről, hogy nagyon hamar hip-hop talán már hát a következő évtől kezdve. 2024 most már visszavették 2023-ra, de a lengyelek már a 3%-nál tartanak. És hogyha összehasonlítjuk a többiekkel, mondjuk például a románokkal, akkor azért nagyon szépen fejlődnek. Tehát hozzánk képest jobban, nem is akarom említeni még Csehországot és Szlovákiát sem, ahol komoly fejlesztések vannak, illetve most ebből a bizniszből igyekeznek kihozni olyan lehetőséget, ami számokra pozitív. Például ugye tudjuk azt, hogy a szlovákok
légvédelmi rendszereket fogják fejleszteni, mert kapnak Hollandiától légvédelmi rakétákat, sokkal korszerűbbek, mint ami nekünk majd lesz. Úgyhogy nem mondhatjuk azt el, hogy nagyon előre vagyunk, lassan haladunk előre, de a front is lassan halad előre. Az a megérzés, ezt azért hozzátenném, hogy ezért ez a napi 2-3 kilométeres előrehaladás az nem sok, de hát nem szabad elfelejteni, hogy ez a terület már be van rendezve védelemre. Ezt már 2014, sőt talán még korábban is elkezdték az ukránok berendezni, és itt azért olyan gyorsan előre nem tudnak haladni, még az oroszok sem, függetlenül attól, hogy nagyon kemény tüzérségük van, és igyekeznek szinte olyan megsemmisítő akciókat végrehajtani, hogy a városokból nem marad semmi. Hogyha ezen a nagyon keményen felfegyverzett védelemre berendezett területen, ez nem tudom, hogy mondjuk Ukrajna keleti részében milyen mélységet jelent, néhány száz kilométeres mélységet gondolom. Hogyha ezen több, kevesebb? Kevesebbet. Hogyha ezen túljutnak az oroszok, akkor utána viszont repülő rajt? Itt azt kell látni, hogy még mindig nincs deklarálva, hogy ez a háború háború. Tehát van egy katonai alapigazság, hogy háromszoros túlerőben támadok, ezt az oroszok már a háború elején elrontották, mert nagyjából 170 ezer emberre ugrottak neki a 200 ezer fős haderejű Ukrajnának, tehát annyit vetettek be ténylegesen. De Oroszország sem fogja bírni emberrel, hanem mozgósít. Ahhoz viszont, hogy Oroszország mozgósítson, ahhoz deklarálni kéne, hogy háború van, ami Putyinnak komoly arcvesztést jelentene. Sőt, börtönbe is kerülne, hogyha azt mondaná, hogy háború. Igen, nyilván az ő esetében ezt a szabályt nem hiszem, hogy érvényesítenék. Ha bejelentené Putyin, hogy háború van, akkor 2 millió tartalékos lehetne behívni. Most egyébként az a fura helyzet van, hogy Ukrajna már közel 700 ezer embert tart fegyverben. Igaz, ezeknek a jelentős része területvédelme, meg ilyen-olyan feladatokat lát el, tehát a stratégiai pontokon nagyjából erőegyensúly van, és ezért tud érvényesülni az, hogy az oroszok viszont sokkal több haditechnikai eszközzel rendelkeznek, és a legújabb nyugati eszközöktől eltekintve nem csak mennyiségi fölényben vannak az ukránokkal szemben, hanem minőségi fölényben is, és ami még nagyon fontos, elképesztő mennyiségű lőszerkészletekkel rendelkeznek az oroszok szemben az ukránokkal, akiknek már gyakorlatilag az Egyesült Államok kvázi a világ minden részén érdeklődik, hogy nincs-e raktáról régi orosz lőszer, ugye nagyon fontos, hogy más szabványt használ az ukrán haderő, mint a NATO. Mennyire biztosítottak az utánpótlási útvonalak az ukránok részére nyugat felől? Hát szerintem ezek logisztikai útvonalaként biztosítva vannak, tehát folyamatos a fegyverrel való ellátás. Én azért azt hozzátenném, hogy az egy helyes dolog, hogy a kormány egy haderő fejlesztési programot hajt végre, tehát ne csak kritikát fogalmazzunk meg, de azért az a miniszterelnöki elvárás, ami úgy hangzik, hogy mi 2-3 hónap alatt mi modernizáljuk a teljes hadseregünket, és készen állunk majd egy ilyen oroszokkal való ütközetre itt a Záhony térségébe, én azt gondolom, hogy az egy kicsit távolabb van még, tehát a piros csengő, vagy mi a csuda, hogyha világít a fejébe, akkor inkább pszichológushoz menjen szerintem a miniszterelnök úr. Tehát én nem látom ezt továbbra sem ilyen értelemben biztonságpolitikailag releváns kérdésnek. Az, amit mond, valóban komoly veszteségek, ember veszteségek vannak. Éppen ezért talán, aki követte, látja, hogy Ukrajna nagyon sok technikát fog kapni a következő időszakban, tehát drónokat konkrétan, ami ugye azok kiváltják a személyes harcot, hiszen egy drón megy, és akkor ezt egy joystickkal irányítják valamilyen állomásról. Tehát ezáltal lehet csökkenteni az emberélet veszteséget az ukrán oldalról, az oroszok viszont ugye emberekkel küzdenek. Tehát magyarul én azt gondolom, hogy az ősz folyamán Ukrajnának olyan eszközei lesznek, amelyek talán kicsit kiegyenlítik ezt az eltérő dolgot. Arról nem is beszél, hogy az oroszok a tankra jönnek, ma már elég egy Javelin rakéta, és azzal ártalmatlanná lehet tenni egy tankot, tehát nem kell vele szembe egy tankot állítani, ez azért olcsóbbá is teszi ezt. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a miniszterelnöknek más oka van arra, hogy ezt mondja. Még egy közbevetés csak, hogy a Kárpátalja meg a front között van egy kisebb város, Kijev, tehát azért még van egy-két célpont, ami az oroszok száma izgalmas. Na, innen fogjuk majd folytatni Mesterházi Attilával, Kaiser Ferenccel és Kis Benedek Józseffel. Az orosz csapatmozgásokról beszélünk, a magyarországi készülésről beszélünk, illetve arról beszélünk majd a műsor második felében, hogy a NATO az elmúlt 30 évének a legnagyobb változása közepette van éppen.